magabiztonság az egyik legősibb vágy, ami jelen van életünkben. Azt gondolod, hogy sebezhetetlen vagy? Azt gondolod, hogy sérthetetlen vagy? Azt gondolod, hogy veled rossz dolgok nem történhetnek? Én is ezt gondoltam, de tévedtem. Kétszer is megtámadtak eddig életem során. Hé! Álljátok csak! Pénzértékeket! Rázom! Nem lehet mindig melletted testőrség, egy harcművész, hogy megvédjen. Csak magadra számíthatsz. Hé! Álljátok csak! Pénzértékeket ide! Telefon, pénztárcát, emitek van! Azonnal! A villám is! Ezt mondja, takarodj ide, csak minden, mit akarsz itt! Megmentelek titeket! Engedjétek el! Nem lehet mindig melletted egy szuperhős, Thor, hogy megvédjen. Csak magadra számíthatsz. Mégy te! Pénzértéket ide azon! Pénzértéket ide azonnal! Nem hallod, mit mondtam? Nem hallod, mit mondtam? Hé, no!